Sziasztok! A hópárduc után át kellene osonjunk a hegy túloldalára, ahol egy másik nagy macska van. De útba esik pár terárium. Lessünk be azokba. Az elsőben a harántfogú gőtefélék egyik leghíresebb tagja, az axolotl él. Ez a kis állat a nagyobbik lányom kedvenc állata, ezt a videót neki ajánlom. A mexikói axolotl a kétéltőek osztályába, azon belül a farkus kétéltőek rendjébe és a harántfogú gőtefélék családjába tartozó faj. A harántfogú gőtefélék családjába egy nem és 30 faj tartozik, és Észak-Amerikában honosak. És érdekes nevük van. Ennek a családnak két ismertebb faja van, a tigris szalamandra és az axolotl. Az axolotl ragadozó, rákokkal, kisebb halakkal, rovarokkal és kétéltőekkel táplálkozik. Kannibál hajlamú. A zsákmányt vákumerővel szippantja a gyomrába. Szürkületkor és éjjel aktív. Maga az axolotl elnevezés a navatl azték nyelvből származik, amely Mexikóban időszámításunk előtt 7. századig követhető vissza. Az egyik legelfogadottabb értelmezés szerint Xolotlhoz a halál és egyben az újjászületés kutya alakú istenéhez köti őket. Ez a sok TL végződés ki fogja készíteni a nyelvemet. Az azték mitológia szerint az első embercsoportokat az istenek megölték, és egy xolotl által hozott emberi csontból teremtették újra az embereket. Jelentése vízikutya, ez az axolotl másik ismert megnevezése. Őshazája és egyben eredeti és egyetlen természetes élőhelye Mexikó. A Mexikóváros körüli Xochimilco tórendsszerében él, ami azték nyelven kerti virágokat jelent. Itt korábban nagy mennyiségben volt jelen, 2006 óta viszont a veszélyeztetett fajok közé tartozik. A Természetvédelmi Világszövetség a faj helyzetét kritikus állapotúnak minősítette, ezért a súlyosan veszélyeztetett kategóriában van. 2009-ben a vadon élő egyedek számát 700 és 1200 közöttire becsülték. Mexikóváros növekedése veszélyezteti leginkább. A víz minőségének romlása, a mennyiségének csökkenése, a betelepített halak, melyeknek fő tápláléka az axolotl, jelentősen megritkította őket. Egy felnőtt példány mérete valahol 15 és 45 centi között lehet, bár 30 cm fölött ritka. Az aztékok szent állatnak tekintették. Ünnepeken gyakran ették, még ma is fogyasztják a helyiek illegálisan. A természetes élőhelyén élő axolotl általában szürke, fekete pöttyökkel, vagy feketés világos foltokkal. A kereskedelemben viszont rengeteg színben. Albinó, kék, arany, fekete és más színekben is kapható. Az állat ivaréretkorára is megőrzi lárvakori popoltyúit, melyek széles feje két oldalán találhatóak. Egy esetben veszíti el őket, ha a tó, amiben él, a száraz időszak bekövetkeztével kiszárad. Ilyenkor leválnak a fejéről, az axolotl kimászik a vízből és átáll a tüdővel való légzésre. Ezt neoténiának nevezik. Mondhatjuk, hogy két vasat tart a tűzben. Az így átalakult állatok viszont pár éven belül elpusztulnak. Vízben való evezésre alkalmas farka van, mely oldalról lapított. Tenyésztés során a fiatal axolotlok bizonyos körülmények között elvesztik kopoltyúikat, valamint farkuk taraját, és átalakulnak a vízen kívül élő, csupán tüdővel lélegző, hengeres farkú kétéltőekké. A kifejlett állatok hossza akár a 30 cm-t is elérheti. Vadon átlagosan 6, míg akváriumban jó körülmények között 25-30 évig is élhetnek. Ez elég nagy különbség. Manapság kedvelt díszállatként tartják, legalkalmasabb számára a vízi növényekkel beültetett, minimum 40-50 literes akvárium. Mivel az axolotl kerüli a fényt, nem szükséges az akváriumát megvilágítani, vagy csak nagyon gyenge fénnyel. Az ideális hőmérséklet az axolotl számára 18-20 fok között van. Ez igazán kedvez a mostani energiaárak idején.
Táplálható vörös szúnyoglárvával, barna tücsökkel, tubifexel, viaszmoly lárvával. Az átalakult axolotl nedvességet csak a szaporodási időszakban keres ismét. Előfordulnak olyan időszakok, mikor a kopoltyúról a tüdőre való átállás nem következik be, nem fejlődik ki a tüdeje. Az axolotl jellegzetessége, hogy lárva állapotban is képes a szaporodásra. Az ahhoz szükséges körülmények adottak. Párzási időszakuk november és június között van. A hím jellegzetes feromonokat bocsájt ki, majd lerakja az aljzatra spermazacskóját, amit a nőstény kloákájával felszippant. Nem sokkal később a nőstény 350-700 petét rak a vízinövényekre, melyek 10-12 nap alatt kikelnek. Szinte hihetetlen, hogy 2009-ben a vadon élő axolotl egyedek száma néhány párzás utáni lárvák számával egyezett. A lárvákon 20-25 napos korukban megjelennek a mellső végtagok, majd 30-36 napos korukban a hátsó lábak is. Az axolotl a népi gyógyászatban kedvelt alapanyag, illetve a kutatásokban is előszeretettel vizsgálják nagyfokú regenerálódási képessége miatt. A sérülés helyén hegszövet helyett különböző sejteket hoz létre, így például egy letépett végtag tökéletesen visszanőhet. Egyes esetekben a csonkolt láb kiegészül, és mellette még egy új láb is nő. Hány embert, főleg anyát ismerek, akik szívesen növesztenének maguknak néha egy-egy plusz kezet. A fajtársaiktól kapott szerveket is képesek teljes épségben helyreállítani. Ez a regeneráció különösen alacsony hőmérsékleten jellemző. Az átalakulás nagy mértékben csökkenti a regenerációs képességet. A videó felvétele alatt egyetlen axolotl sem sérült, viszont a nyelvem sokszor elszaladt más irányba. Iratkozz fel a csatornára, hogy megbizonyosodj arról, hogy később a nyelven visszaállt a helyléjele. Köszönöm, hogy megnézted. Legyen szép napod. Napod.